Sziasztok, Bella vagyok, és ebben a videóban a Gap Year-ről fogok beszélni nektek. Ha aki nem tudná, a Gap Year az ugye a gimnázium és az egyetemi évek közötti egy év, amikor az ember általában nem tanul, hanem kihagy egy évet. Arról szeretnék beszélni, milyen lehetőségek vannak, mit tudtok csinálni, hogyan tudjátok magatokat kicsit pozitív irányba terelni, úgyhogy ha érdekel a videó titeket, a saját tapasztalataimról is, akkor tartsatok velünk! Kevesen tudják rólam, de én a gimnázium után egy évet kihagytam, mielőtt egyetemre jöttem. Igazából meglepő módon annyira nem csüggettem el, és szeretném megosztani veletek egyrészt a saját tapasztalataimat, hogy én mit csináltam abban az egy évben, illetve ismerőseim által hallott dolgokat, hogy ők mit csináltak ugyanebben a helyzetben. Első nyelvvizsga. Nekem megvolt már gimnázium elején, talán 10-es koromban az angol középfokú nyelvvizsgám, és utána engem nagyon elkezdett érdekelni a német. Viszont mivel az osztályunkban mindenkinek a második nyelve volt a német, ezért nem nagyon fordítottunk rá a gimiben hangsúlyt, hogy most a németet tanuljuk, viszont én mindenképpen szerettem volna abból is egy nyelvvizsgát, és ebben az egy évben én ráfordultam a német nyelvre, külön tanárhoz jártam, és sikerült megcsinálnom, szóval ez egy nagyon hasznos tevékenység, és igazából erre tök jó ez az egy év, hogy ilyen dolgokat is csináljunk. A második, amit szeretnék javasolni nektek, az felkészülés a felvételire. Hát általában az emberek azért nem mennek azonnal egyetemre, mert esetleg nem sikerült úgy az érettségiük, vagy valami felvételiük, ugye vannak karok, ahova más felvételik is vannak. Hát nekem a kettő emeltem, az nem sikerült annyira jól, úgyhogy én abban az egy évben teljesen ráfordultam, Kaposvárra jártam magántanárhoz, kémiából és biológiából is, úgyhogy én azokat gyűrtem, és hál' Istennek meg is lett az eredménye. Következő érettségi időszakban már sikerült mind a kettő emeltből, kémiából, illetve biológiából is egy jó érettségit összehoznom, amivel már felvételt tudtam nyerni a gyógyszerésztudományi karra. A harmadik lehetőség, amit szeretnék ajánlani, az a munka. Én magam is dolgoztam egyébként a családi vállalkozásunkban, ami egy gyógyszertár. Ez több szempontból is jó volt, hiszen egyrészt egy kis pénzt tudtam gyűjteni, másrésztről pedig felkészített az egyetemre, felkészített arra a munkára, ami majd az egyetem után vár rám. Szóval ez abszolút pozitív tapasztalat, és nagyon sok ismerősömtől is hallottam, aki hasonló helyzetbe került, hogy munkával foglalkozott abban az egy évben. Jogosítványszerzés. Ez engem már nem érintett akkor, nekem addigra már megvolt. Én amint lehetett elmentem jogosítványt csináltatni, mert világéletembe vezetni akartam, de sokan vannak, akik ebben az egy évben kezdik el, hiszen az is azért elég sok időt felemészt, a rengeteg vezetésóra, a kressz, minden, és ebben az egy évben bőven van rá az embernek ideje. Egy következő lehetőség, ami nem személyes tapasztalat, hanem az egyik ismerősöm, aki szintén a gyógyszerésztudományi karra jár, ő szintén nem nyert felvételt, és ő elkezdett abban az egy évben gyógyszertári asszisztens képzésre járni, majd utána ő is ugyanúgy felvételizett. Ez is szerintem abszolút pozitív, mert emlékszem rá, hogy már ugye ott is elkezdték az anatómiát tanulni, és emlékszem, hogy anatómia gyakorlaton, amikor kérdezgették, hogy hát mi a kar, mi az ujj, mi a láb latinul, akkor a csaj az már mindjárt mondta, úgyhogy szerintem abszolút pozitív az is, hiszen ott is egy csomó mindent az ember már ugye meg tud tanulni, amit kamatoztatni tud az egyetemi évei alatt. Ezek lettek volna tehát az én tapasztalataim és az én javaslataim. Ha nektek is lennének ötleteitek, akkor várjuk őket kommentben, hogy esetleg akiket érint, azok tudjanak belőle meríteni. Remélem tetszett nektek a videó, köszönöm, hogy velünk tartottatok, kövessetek minket minden platformon, YouTube-on, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és találkozzunk a következő videóban. Sziasztok!